Harmadik körben is kalapács alá kerültek az állami tulajdonú mezőgazdasági földterületek Magyar Kanizsa községben. Mintegy 2112 hektár állami föld bérbeadását hirdették meg egy, illetve 15 év bérleti futamidőre. Ez a terület 565 bérbeadási egységre van tagolva. A harmadik körben nem volt feltétel, hogy csak a kataszteri községeken belüli bejegyzett mezőgazdasági termelő jelentkezhet az adott licit egységre, sőt az sem volt feltétel, hogy Magyar Kanizsa községbeli lakos legyen. A feltétel csupán az volt, hogy 3 éves aktív státusszal rendelkezzen a termelő. A most kalapács alá kerülő állami földek kezdő licitjét 40%-kal csökkentették az első kör kikiáltási árához képest. A harmadik körben egy minőségesebb legelő hozzávetőleges ára 40 euró volt hektáronként, míg egy minőségesebb kaszáló hektáronkénti ára 60 euró volt. Az állami földek többsége Martonos és Horgos területén helyezkedik el. Most a harmadik körbe 2112 hektárt vittünk kalapács alá, vagyis kínáltunk, összesen 565 licit egységbe tömörítve, ebből is látszódik, hogy milyen felaprózottak az egységek, a licit egységek ekkora területre. Ez azért van így, mert Horgoson és Martonoson elég minőségtelen földterületek maradtak, amelyek sem a jószágtartóknak, sem más alapon, illetve sem első és második körben nem kellett a termelőknek. Viszont azzal, hogy a harmadik körre már ejtettük a kezdőárat, az első árverezési kikiáltási árhoz képest 40%-kal, így mégiscsak az emberek megfontolták, meg még az is nyomott a landban, hogy 40%-kal csökkentettük a kezdőárat az első köri árverezéshez képest, a kikiáltási árat, és így most a legtöbben úgymond jelentkeztek a harmadik körre, vagyis legtöbb licit egységre, összesen 20-ra. Ennek az összterülete 119 hektár, 20 licit egységre 9 ember jelentkezett, tehát van, aki több licit egységet is bérbe vesz, és ahogy mondtam, 15 év bérleti időszakra kötjük a 20 szerződést, egyet kivéve egy kanizsai szerződést, az csak egy évre fog menni, amely területre át van adva bérleti előjog alapján a minisztériumnál egy kérelem, amit nekünk tiszteletbe kell tartanunk.